Üdvözöllek benneteket, 2011. november 21 van hétfő. Mai nap folyamán rövid leszek, tömör és velős. A long pozíciómat továbbra is tartom, azért nem rakom fel a chartokat, mert nagyon nincs miről beszélni. Az árfolyam, az USA dollár japán árfolyama, aki figyeli, aki rápillant, akár hetente vagy havonta egyszer, az láthatja, hogy már több mint egy éve, lassan másfél éve egy bizonyos sávban mozog, a 76 és 79-80-as árfolyam mezőben mozog. Amit ma szerettem volna veletek megosztani, egy érdekes hír, ugye, a részvényezés világából. Kis Marianna nevezetű hölgyemény, aki a Járai Zsigmondnak ugye egy közeli rokona, ma újabb Cikk Pannonia részvényeket vásárolt. A következő hírt olvashatjátok a mai nappal a portfolio.hu oldalán. Kis Marianna, Járai Zsigmond felügyelőbizottság elnök közeli hozzátartozója tulajdonában a tranzakciót követően 3 millió, bocsánat, hogy le kell tisztázunk, tehát vett néhány száz részvényt a mai nap folyamán, vagy néhány ezer részvényt, és a tranzakciót követően ennyi darab Cikk Pannonia részvény van a tulajdonában. Tehát ez 3 millió 66.813 darab. Na most, hogyha ezt beszorzod a mostani árfolyammal, amúgy az 560 a mostani, de én csak az 540-nel szorzom be, ugyanis egy-két órával ezelőtt 540 volt az árfolyam, tehát ő ezen a 540-es árfolyamon vásárolt, akkor ezt az összeget kapjátok meg, tehát ennyi az értéke az ő Cikk Pannonia részvényének, amit hogyha az egyest elhagyjátok, lehúzzátok az elejéről, még egyszer mondom, ha az egyest lehúzzátok az elejéről, akkor a következő összeg jön ki, 656 millió 79.020 forint, és akkor az egyest nem is néztem az elején, tehát levettem a szám elejéről. És ezek után csak az a kérdésem azoktól a tisztelt hölgyektől, uraktól, akik ezeket az embereket, ugye ők mind az elithez tartoznak, a Magyarország elithez, megszavazzák, hogy mit gondolnak, teljesen mindegy, hogy hol élnek, Magyarország melyik részén. Ezeknek az embereknek ezen a télen bármiféle komoly problémájuk lesz a fűtésszámla kifizetésével, vagy nem? További sok sikert kívánok a magyarországi szerepléshez. Viszontlátásra!